Szerinted a sikerre szükséges a diploma? Szerintem vannak olyan szakmák, amiben szükséges a diploma. Szerintem nincsen szükség diplomára, a találékonyságra, észre és meg kell tanulnod átlátni a dolgokat, meg kell találni a piacéréseket. Most a diploma ad egy képzést, ad egy jó alapot, de annélkül is meg lehet szerezni, attól függ, mit akarsz. Tehát vannak olyan tényezők, amik nélkül, amit a diploma tartalmaz, ami muszáj, hogy a diplomát megszerez. Például az ügyvédségre gondolok, az orvosi pályára, és ott úgy gondolom, hogy talán ebben a két szakmában elég a képzés is olyan, hogy megfelelő és hasznos. Szerintem nem feltétlenül, nem. Hát szerintem nem feltétlenül jó, ha van, viszont a tapasztalat és a gyakorlat sokszor többet ér. Úgy gondolom, hogy a siker függ attól, hogy az ember mennyire tájékozódott, meg nem tájékozódott, de a papírhoz igazából nincs köze. Alapjáraton nem szükséges diploma a sikerhez, viszont amihez szükséges diploma, most a diplomát arra értem, hogy elvégezni mondjuk egy egyetemet, hogy egy alapvető tudást és világlátást elsajátítani, de nem egyenesen arányos, azt gondolom, a siker azzal, hogy valaki elvégez egy vagy két vagy több egyetemet, viszont nagyban hozzá tud járulni. Nyilván ez most attól is függ, hogy milyen területen dolgozik a személy, hogyha mondjuk tudományos területen dolgozol, akkor az egyrészt elvárt, másrészt meg szükséges, hogy diplomád legyen, egyetemeid legyenek, de mondjuk, hogyha egy cégalapításba fogsz bele egy olyan nisé területen, ami mondjuk ritka, és nem kell oda komolyabb szakterületen képesítést szerezni, akkor azt gondolom, hogy nem feltétlen kell. Úgyhogy összetett kérdésnek gondolom, és attól függ, ez lenne a válaszom erre.